képes összehangolódni az adott szervezettel sejtszinten. Ennél fogva nem a betegséget, hanem a beteget kezeli. Az orvos megdöbbenve tapasztalta, hogy a vizsgálatok során kiderült, hogy nyoma sincsen a problémának, ami eddig volt. Mellesleg ugye a szemüveget is elhagytam, ez úgymond egy pozitív mellékhatásként még hozzájött. Azt vettem észre, hogy olyan 2 évvel már nekem semmi problémám nincs. Tehát elmúlt az aszmám. Kezeltük az adott területet, vízre sorra tettük az információt, és utána jött az info, hogy 1-2 napon belül elmúlt a krónikus herpesze. Fél napnál tovább még nem tartott hányós betegségünk ebből kifolyólag. Nagyon hamar este úgy helyrehoztuk, hogy másnap már nem volt semmi probléma. Azóta csak a struktúrált vizet iszom, és most már több hónapja, hogy a vérnyomásom teljesen stabil. Elkezdtem kezelni a Triomed 1-es programjával, mint utóbb kiderült, egy enyhe sztrókot kapott. 1 hét alatt teljesen rendbe jött, mai napig is jól van. A kezelés hatására az izmok újra felvettek egy tónust. Most már 6 kilónyi az, amit meg tud emelni biztonsággal. Az elején egy pohár vizet nem tudott felemelni. Minden egyént, minden élő organizmust az ő pillanatnyi állapotának megfelelően képes kezelni. Képes nagyon gyenge biojeleket, harmonizáló biojeleket küldeni a szervezet irányába, amire a szervezet nagyon pozitívan reagál, gyakorlatilag feltölti a sejteket. Feltölti a sejteket az egészség rezgéseivel. Minden egyes személyre külön-külön rá tud hangolódni a készülék, sőt, ha a szervezetünkön mozgatjuk, tehát a testfelületen, ha mozgatjuk a készüléket, akkor ugye más a rezgése, más a frekvenciája a szívnek, más a májnak, más a pajzsmirigynek például. És a készülék gyakorlatilag annyira intelligens, a félvezető, ami bele van építve, ami képviseli a Biotrám technológiát, hogy összehangolódik az adott egyén szerveivel is, és az adott egyén pillanatnyi állapotával, sejtszinten. És gyerekkoromban porallergiás, tehát voltam, meg macska, kutya, szőre szinten. Jártam orvoshoz, voltak gyerekkoromban, használtam a pipát magammal, mindenhova elmentem, sokat utaztam ugyebár, és mindig el kellett vinnem magammal a pipát. Ez jó sokáig ment így, amíg nem ismertem meg a készüléket, és megszokásból ugye egy idő után elkezdtem strukturálni a vizet, vagy bekapcsolni maga a harmonizátort egyes programba, ami ugye a térharmonizálása, és azt vettem észre, hogy olyan 2 évvel már nekem semmi problémám nincs, tehát elmúlt az aszmám. A térharmonizálás az a készüléknek az egyik különlegessége, ugyanis mi a téren át tudunk milliméteres terápiát gyakorolni, akár több emberre, nagyobb közösségre, óvodai csoportra, vagy irodai dolgozókra. Egy ismerősömnek fölajánlottam, hogy segítek a herpes vírusát elmulasztani, és kezeltük az adott területet, vízre sorra tettük az információt, és utána jött az info, hogy 1-2 napon belül elmúlt a krónikus herpesze. Lehetővé teszi ez a technológia, hogy biojeleket rögzítsünk vele, és ezeket a biojeleket alkalmazzuk a szervezet állapotának javítása érdekében. Ezeket a jeleket átvihetjük különböző hordozókra, a legjobb ugye ezek közül a víz, és sokan alkalmazzák a sót, a mézet, viaszt. Oroszországban ennek nagyon nagy tere van, nagyon szeretik, alkalmazzák. A klinikai vizsgálatok ezen a téren még folynak. Azt ajánljuk mindenkinek, hogy próbálják ki. Gyerekeket kezeljük vele, a hányós történetek azok elég veszélyesek szoktak lenni a gyerkőcöknél, és a hányásról szoktam levenni az információt, fél napnál tovább még nem tartott hányós betegségünk ebből kifolyólag. A lázas állapotokat is nagyon gyorsan szoktuk kezelni, sebek gyógyultak meg, égések. Van ugyanilyen élményem az unokámmal, aki
8 éves, tehát ő nála is egy ilyen hányás, hasmenéses dolgot nagyon hamar este úgy helyrehoztuk, hogy másnap már nem volt semmi probléma. Ez a befagyott váll szindróma, aminek a következménye, hogy az ember a karját nem bírja emelni, nem tud gyakorlatilag semmit tenni vele. Megcsináltam a sót, ezen aludtam, és kezeltem is a vállamat. A végeredménye az lett, hogy jó a vállam, semmi problémám vele. Tehát ennek a Biotrem technológiának köszönhetően történnek ezek a hihetetlenül gyors és sokszor csodába illő gyógyulások. 250-től 300-ig körülbelül ennyi azoknak a doktori és a nagydoktori disszertációknak a száma, amely az adott témában íródott. Az utóbbi időben az Orosz Orvostudományi Akadémiában végeztek nagyon komoly vizsgálatokat, ami a Biotrem technológiának az antibiotikus hatását bizonyítja. 15 éven keresztül szedtem gyógyszert napi rendszerességgel a szív problémámra, és már műtét előtt voltam, amikor is az orvos megdöbbenve tapasztalta, hogy a vizsgálatok során kiderült, hogy nyoma sincsen a problémának, ami eddig volt. Majdnem, hogy azt mondta, hogy egészséges vagyok, a műtétre természetesen nem került sor, sőt azóta gyógyszert sem szedek egyáltalán. Mellesleg ugye a szemüveget is elhagytam, ez úgymond egy pozitív mellékhatásként még hozzájött, úgyhogy én nagyon-nagyon örülök ennek a technológiának. Több éves vérnyomás problémámat sikerült megoldani. Eleinte, mikor megkaptam a készüléket, akkor információval struktúrált vizet elkezdtem inni. Ezt csináltam körülbelül egy hétig, és azt vettem észre, hogy a vérnyomás érték az valahogy stabilizálódott. Akkor gondoltam egy merészet, és elkezdtem csökkenteni a gyógyszeradagot. A végén elhagytam a gyógyszer teljesen, és azóta csak a struktúrált vizet iszom, és most már több hónapja, hogy a vérnyomásom teljesen stabil. A szervezetben beindult változás éppen a víz megváltozott struktúrájának, tehát átklasztereződésének, megváltozott frekvenciájának köszönhető. Beindulnak a méregtelenítés folyamatai a szervezeten belül, beindul az öngyógyítás folyamata a szervezeten belül. Gyakorlatilag olyan tapasztalataink vannak, hogy csak a víztől, csak a víz fogyasztásától szűntek meg olyan problémák, mondjuk emésztési problémák, szorulás, reflux, hasonló dolgok, gyomorégés, ami gyógyszeres kezelés hatására nem szűnt meg. A Biotrem technológia alapját képező félvezető, ez az intelligens sugárzó, ami valamennyi készülékünkbe bele van építve, ez Afjorov Nobel-díjas fizikusnak a találmánya. A rádiófrekvenciákat a gyógyításban az oroszoknál már 40-50 éve alkalmazzák, és ez alatt az idő alatt számtalan intézmény, számtalan kórházban végzett klinikai eredmények bizonyítják a milliméteres hullámoknak a hatékonyságát a gyógyításban. Szentpéterváron tanszéke van ennek a technológiának, a biomedicina egészségjavító technológia tanszék, melynek professzora Szinyicki professzor. Ő az egyik legjobb specialista a milliméteres hullámok terén, mint fizioterápiás módszer terén, és az egyik legjobb specialista a kínai medicina terén. Ő vezeti azt a klinikát, ahol oxigénhiányos babákat kezelnek, és nagyon jó eredményekkel. A férjem rávágott a kalapáccsal a kezére, és ilyen Michelin babaszerűre dagadta a keze, és 2 óra múlva jöttek hozzá, ő masszőr, és nem bírta mozgatni a kezét. 2 órát intenzíven kezelte a helyileg is, meg a megfelelő pontokat, és este már masszírozott vele. A derekát meghúzta, mondta, hogy 2 hétig ne is számítsunk rá, hogy ő akár egy vödröt is fölemel, és egész éjszaka kezelte magát nem csak az egyes sugárzóval, hanem a háttérrezonanciás sugárzóval is, és másnap már a bálákat dobálta föl a szénapadlásra, úgyhogy nagyon, nagyon szépen helyrehozta magát. Szinyicki professzor összevonta a milliméteres terápiát a kínai medicinával, ezen a területen 30 éve dolgozik,
és a receptek, amelyeket mellékelünk a készülékek alkalmazásához, vagy amik a legnagyobb hatékonyságot adják, ezek tulajdonképpen Szinyicki iskolája, a Szinyicki iskoláját megjárt orvosoknak a kezelési javaslatai, vagy magának Szinyicki professzornak a kezelési javaslatai. Apukám 88 éves apuka, nagyon sok betegségen ment át, 3-szor volt rákja. 8 év után, miután nem találkoztunk, én mentem Brazíliába, meglátogattam, és kezeltem őt sima struktúrált vízzel, és harmonizáltam a teret. Voltam pontosan 30 napot Brazíliában az apukámmal, az első napon ő feküdt az ágyon, és nem tudott felállni még a WC-re, sem tudott elmenni, és mondta, hogy majd aznap, amikor elmegyek, hogy akkor elkísér a reptérre mankó nélkül. Az lett az eredménye, hogy a reptéren úgy jött el, hogy kihúzta magát, és na gyere fiam. És hát hála Istennek sokkal jobb, hála a készüléknek sokkal jobb. Sokkal jobban lett. A készülékek alkalmazását konzultációs központunkon keresztül bárki elsajátíthatja. Magyar anyagot bocsátunk mindenki rendelkezésére. Rendszeresen tartunk klubnapokat, a részvétel ingyenes, és minden kedves alkalmazónknak segítséget tudunk ilyenkor nyújtani, tanulunk egymástól. Létrejött egy fantasztikus kis közösség, ahová szeretettel várunk mindenkit. Tavaly januárban a férjem egyszer reggel úgy ébredt, hogy le van zsibbadva teljesen a féloldala. Nagyon megijedtem, és rögtön elővettem az utasítást, hogy mi lehet ezek az életmentő pontok, és elkezdtem kezelni a Triomed 1-es programjával. Mint utóbb kiderült, egy enyhe sztrókot kapott. 1 hét alatt teljesen rendbe jött, mai napig is jól van, és igazából nincs semmi különösebb probléma. A kisagyát érte annak idején ez a sztrók, ezt megállapították, de mondom, 1 heti hát illetve utána még kezeltünk, ezt az agykarbantartó programot csináltam végig neki, de azóta is teljesen jól van. Dolgozik, és hozzá kell tennem, 79 éves. A készülékeink alkalmazhatóak helyileg a probléma gócpontjánál, például a kokáért sérülések esetén égés, törés, gyomorrontásnál a gyomrot megkezeltük, torokfájásnál a torok környékét. De vannak olyan problémák és vannak olyan autoimmunbetegségek, amikor helyileg nem tudunk hol kezelni, és a szervezet ugye jobban ért abból, ha mi az öngyógyító folyamatokat indítjuk be egy 5000 éves tudománynak a segítségével, ami a kínai medicina vagy a reflexterápia. Ezért a Nemzeti Egészségügyi Intézet orvosai Szinyicki professzorral az élen olyan kezelési javaslatokat állítottak össze a különböző problémák megoldásához, ami a szervezet öngyógyító folyamatait indítja be, és az eredmények sokkal látványosabbak, sokkal tartósabbak, sokszor megdöbbentőek. A faluban, ahol lakom, ott említették, hogy egy fiatalembernek valamilyen betegsége van, ami miatt a karjában a 2 izoma, a 2 fejű és a 3 fejű felső karizma az egyszerűen elveszítette a feszességét. Nincsen tónusa az izomnak, és kérdezte az anyuka, hogy tudok-e rajta segíteni. Na most ez a fiú azért már azt hiszem, hogy a 30-on túl van, és asztalosként dolgozna, de ezzel, hogy ez a 2 izom ennyire elveszítette a tónusát, nem tudott dolgozni, az egyik keze használhatatlan volt. És az orvosok azt mondták, hogy tanuljon meg vele élni, talán majd 3-4 év után visszanyeri az izom valamennyire a tónusát. Elkezdtem kezelni, most tartunk a 3. hónap végénél, most 6 kilónyi az, amit meg tud emelni biztonsággal. Az elején egy pohár vizet nem tudott felemelni, most már ő úgy tervezi, hogy 1 hónap múlva visszamegy dolgozni. A tapasztalat azt mutatja, hogy a legjobb eredmények, a legtartósabb eredmények, a legmegdöbbentőbb eredmények akkor jönnek, amikor az adott személy holisztikusan közelíti meg az egészsége visszaállítását, és alkalmazza a térharmonizálás, struktúrája a vízét, az élelmiszerét, rendszeresen végzi a stresszoldást például, és kezeli magát naponta. Valamennyi készülékünk az információs tartományban működik, tehát ezek már kvantummedicina
termékek, és azon a szinten tudják a szervezetet harmonizálni, ami a szervezet számára a legideálisabb, tehát az információs mezők és az energiamezők szintjén. Pulikutyájukat hozták az orvostól, orvos felnyitotta, mondta, hogy végső stádiumos májrákos, a kutya nem csinál vele semmit, visszavarta, 1-2 hete van hátra. Mondtam neki, próbáljuk megpróbáljuk, kezeljük a kutyát. Hát a kutya az első pillanattól kezdve úgy tűri a kezelést, még most is járnak hozzám, na most igazából ma is él, vidám, rohangászik. Az állatorvos szerint ez annyi nála, mintha egy végső stádiumos rákos ember 3-4 évet túlélt volna. És nincs semmi baj, és várja a kezelést. Ahogy jön, rögtön olyan oda hozzám, és tartja magát, várja a kezelést. És azért ennek már 1,5 éve. Aznap, amikor megkaptam a Triomed készüléket és a kompaktot, aznap a bakkecskénk föllökte az egyik fiatal fejős kecskénket, és úgy tört ki a lába, hogy nem bírt ráállni. És én teljes tehetetlenségben szaladgáltam a kecskeól és a lakás között, hogy megkeressem a kezelési útmutatót, hogyan kezeljem a kecskét. 3 napig vacilláltam, mire a férjem azt mondta, hogy ha ma nem csinálok valamit, akkor levágja, mint kényszerítő körülmény. Reggel fölkeltem, szépen megkezeltem a kecskén a megfelelő pontokat, és utána a jó lábáról levettem az információt, azt fölvittem mézre és vízre, azzal bekentem a kecske lábát, és 3 óra múlva járt. Délután pedig már nem is látszott rajta, hogy melyik lába volt sérült.